a holló. Pusztulj előlem, többé ne lássalak. Jancsi gazdájából így dőltek a szavak. Indult, nem nézte egy szemmel se volt. Neki úgyis mindent volt akárhol. Sokat mondott Jancsi Meget nyelvével, de még többet mondott sugárzó szemével. Erre magyarság óra kerekedett, és keresni indult a rablófölkötet. Acélok csengése, tarkok koriantása volt a magyaroknál harckijárása. Ízszadott a török éves felvidéke, tőle a töltmető vörös tengerőre. Miután megmozdult az egész megészség, a francia királyt várába kísérték. Járta már a korsó Isten igazába, ekkor a királynak így szó jött szájába. Mindenek előtt is mondd meg, én a te nevedet másnak keresztelem. Mától fogva neved János Vitéz legyen. Tartoztak nálad, de tudom nem maradnál, kívánkozol lenni már is Galandon. Egy nagy sárkánykígyó állt itt a kapuban, és látja szép Ündérországot. Ündérországnak egy tó állott közepén, János Vitéz búsan annak partjára mélet. Beveti a rózsát a tónak habjába, nem sok éjjel volt, hogy ő is lett. Látta Iuskává válni a világot. Elvevetettséggel rohant a haboknak, a féltámadt leányt kiszabadította.